új videóban. Játszunk. Nézzük meg. Mi? Ja, itt van. Bocsánat, csak közben eszek egy kicsike gulyáslevest. Ez mi volt? Ja, bocsánat, csak szétnyomtam a marcsat. Nem tudom miért, de jól esett. Kicsikét belejátszottam egy kicsit. Remélem nem baj. Na szóval. Ja. És szerintem ez egyben egy vicces videó is lesz. Mert... hogy lespárgázott egyet. Na! Mi van? Und tud egyszerre. Die Togo-App ist eine kostenlose App nur für Kinder. Im Kleinkinderbereich der Togo-App könnt ihr nicht nur eure Lieblingsserien wie Peppa Pig und Paw Patrol anschauen. Itt vagyok. Csak rám volt. Kézbe kapom. Megsütöttem a devet. Hol van? Gyere elő! Ezt legalább élvezi. Hogy húzzalak már le a WC-n? Ezt hogy próbáljam már ki? Ezekre azért voltam kíváncsiak. Na már megint. Hausau! Legyen húztam. Hol van? Húzzát. Meg ne lássalak többet. Na. Mint egyáltalán foglalkozunk. Nem csak én nincs szabad. Ballerina, a ballerina. Tralalala, én vagyok a ballerina. Ki tud ballerinázni az ajtón? Ballerina. Pattog ezt a vissza a labdát. Ballerina. Jó, viszlát. Balerinázott az ajtó. De ez mi? Ez micsoda? És mi pattogott az előbb? Yes, hallottam pattogni. Az igen milyen rugós a papod. Ennyire rugós?
Ennyire kemény? Figyeld! Viszlát és maradj csendben. A balerinám. Balerina! Azt magamat kicsukom. Meg van őrülve. Balerina! Boly. Az előbb eltűnt. Jó, Anna, tessék, kapsz egy balerinát. Jesszus. Jó, maradj már csendben. Viszlát! Balerina! Balerina, szakadjira, hogy szétpottyan a fejem. Végre boldog vagy? Nem mondod. Na várja, nem mondod. Visszapattal a fejéről, azt ennek örül. Jó, miért néz? Négy lélekre van szükségem. Milyen barcos lettél, he? Mi van veled? Mi van, kosaras voltam, látod milyen? Látod milyen kosaras voltam? Jaj. Te nem vagy ilyen kosaras. Ilyen jó kosaras, mint én. Mindegy, kezdjük a feladatot. Átment a lábam. Tessék, egyed meg magad! Befingol. Egy fingástól mióta lehet bekakálni? Ja, megvan! Amúgy nem értem, miért változott át a szeme. Aludjál és csönd. Amúgy igen, a képekkel is szokott lenni valami furcsa. Például ez... Igen, ezt mondom, hogy például ezen egy nap. Jó. Miért nézed? Macskát olvasok. Olvasok egy olyan gyönyörű szépet neked, hogy el fogsz szájulni. Na volt egyszer... Volt egyszer, hogy nem volt egyszer egy kis kicsa. Ez a kis kicsa mindig megnézte azt a kis láncot, hogyan alszik. Egyszer aztán a kis kicsa arra álmodott, hogy jó lenne egy kert egy kuttal és mellette állni a kislánya. Na, aztán bedóbult az a kislány, azt mondta, én lekaszálom ezt a kis... Mi ez? Kis macska kertjét. És azt mondta a kis kicsa, ne kaszálna a gyönyörű szép kis szüvecskémet. What's the... Köszönöm, és maradj csöndben. Ez televízió. Horvátul televízió. Rendelni kell majd egyet.
Maradj csöndbe! Szóval azt akartam mondani, hogy csönd. Ne sírjál! És csönd. Nyitottad az ajtód? Ó, de kiskedve! Hol van? Tuti, hogy nem kell lennie. Csönd! Ki van az nyitva? Ja! Pörög a kis szeme. Már rendesen fogsz aludni, remélem. Csönd. Nem nyitottak ki. Nem. Azért azt betincs. Mesélni kell már megint. Csönd! Nyugodj meg! Most már maradj csöndbe. Ne konfúzz! Tessék, megkapod saját magadat. Végre. Aludjál már. Én addig eszek egy kis gulyást. Még én elalszok. Szeretnek kockázat nélkül nyerni? 5400 forint befizetés nélküli bónusz regisztrációkor, 50 ingyenes pörgetés gyors kifizetés a bankkártyájára. Telepítse az alkalmazást még ma. Szeretnek kockázat nélkül nyerni? 5400 forint befizetés nélküli bónusz regisztrációkor, 50 ingyenes pörgetés gyors kifizetés a bankkártyájára. Én mondok ehhez egy tippet. Sosem ne töltsétek le ezeket, mert ezek csak átvernek, kiterítik a bank, kiterítik a nevedet, kiterítik, hogy hol laksz, meg hogy hány éves vagy, meg azt is, hogy mi a bankcímet, és leveszik róla az összes pénzt. Jó, kivéve a gaminátor. Lehet nyugodtan tölteni. Hol a kot? Hol a ket? Hozd vissza a ketet, hol vagy? Jól emlékszem. Így kéne játszani. Mindjárt megfogok. Most persze átváltottak a kalónkot. Gyere ide. Vagy így kezded? És ki? De amúgy úgy imádom azt a gyerekeket. De hogyha valóban bezár, akkor onnan ki se jössz.
Gyere ide, te kis ördög. Edd meg magad. De egy fingástól hogy lesz? Én azt nem értem, hogy egy fingástól hogy lehet bekakálni. De, na. És te még itt röhögsz. Gyere ide. Szerintem összetört ott egy autó. Ó, nekem fogsz főzni? A mozzarella! Hogyha ezen át fog menni, kinyissósz, kész. Csak azt kéne megtudni, hogy hova... Valami fontos. Jaj, olvasol nekem? Jaj, de kedves. Követem, nem érdekel, követem. De... Ezt hogy nyitotta ki? Mi van? Jesszus, de ijesztő! Mi van? Te meg van őrülve az apja. Gyermekem, aki igazából nem is a gyermekem, de mindegy. Hozom a izé. Meghoztam a csillagos... 5 milliós csillagos... Jó, azt hittem már, hogy izé. És akkor viszlek fölfele. Ezt remélem lehetett látni, mert hogyha nem lát... Ha ezt nem látta valaki, hogy olyan a szeme, akkor az vak. Az vak. Ma ne haragudjon meg, de akkor is. Nincsen agya. Nincsen agya. Lucy, nem kell. Kecske. Kell. És most már maradjál csöndbe. Ja nem! Bocsánat, ez a Gyuszi! Tudtam, mert nem a Nyuszit adtam oda neki. Hogy tudod mit, odaadom neked az összeset. Mi ez? Átok védi? De akkor ezt miért nem pattintsa vissza az átok? Mindegy. Hopp, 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 hopp. Kész. Nem is olvastam neki semmit, de el is adott. Szerintem maradj is csöndben. Miért van olyan mosolyogás? Érzem, hogy itt valami izé lesz. Kicsönget a szomszéd. Hajnali áron... Ó. Kiabba. Mi akartam, hogy... Kérdeztem, hogy ez hogyan... Mindegy. Így remélem jó. Hogy oda csak lehajítom, az kész. Csak még egy kis gulyást. De ez...
Jó, hogy nem a izé. Squid Game-nek a zenéje. Akkor így fogok fejjel lefelé játszani. Már van egy olyan szemüveg, ami fejjel lefelé izéje. Szia, papapapap! Akkor csönd. Aha. Így már sokkal jobb. De mit kell csinálni? Ezt jól látom? Ezt jól látom? Ezt jól látom? Ezt jól látom. És még le is pottyant, hogy... Az uborkát is? Az uborkát is? Az uborkát is. De... Az hogy állt meg úgy? De ilyenkor miért nagyobb? Ilyenkor miért kisebb? Aha, ilyenkor meg miért nagy? Elszívta az uborkámat! Kis szemét! Azt kéne megkérdezni, meg... Rá kell dobni messziről egy tojást? Ez a fal? Jó, igazából nem fog sohasem elfogyni. Addig dobálom, amelyik csak akarom. Aludjál szépen, kibabás. Jó, nem. Aludjál szépen, kis Viktor. Már az is jó lenne az áron. Mondjuk az áron is jó lenne. Mondasz, hogy... Kész, elbújtam. Nincsen oppen. Elbújtam. Kész. Nincs itt senki. Megkérdezhetném, hogy... Kell csinálni? Ilyenkor sose értem, mit kell csinálni. Tévé. Hát az van odaírva, hogy tévé. Akkor most kell meg. Akkor most... Na de a gorgon. Jó, jön a Demogorgon. Vízéből, a Stranger Things-től. A csönd. Most már enni fogok. Most már... Ezt nyugodtan elkészítettitek. Ez egy tripla sajtos meleg szendvics. Akinek van otthon meleg szendvics sütője, igen. Tripla sajtos szalámis. Na jó, ez nem kell. Tripla sajtos szalámis meleg szendvics. Figyeld!
Megettetted, nyugodj meg! Szia, vagy tényleg ott voltam, baba? De nincsen olyan izé. Úgyhogy ha én lennék... Pulyka! Ha én lennék a játék készítője, akkor én csinálnék olyat, hogy izé. Csinálnék olyat, hogy izé. Olyat, hogyha nem jutsz ki legalább 3 percen belül, akkor megfagysz, és nem újra kezded el, nem előről újra kezded. Hanem izé. Ugyanúgy, hogy innen kezded előre. Szia! Mit csinálsz? Hogyha ezt nem látja valaki, akkor senki nem látja. Szerintem kész... Csak úgy szólok, hogy ijesztés lesz. Ijesztés lesz. Mondtam. Hello. Pillanat. Az igaz, hogy mindjárt szétveri a pofámat, de mindegy. Várhatok. Nem fogom fél meghalni. Gyere ide. Nyugodj a Gyere ide. De tényleg kell a vég. Figyelj. Fiatal nagy fej. Most láttam, hogy elteleportált a hatalmas feje. Figyeld. Aludjál szépen, kis Balázs! Aludjál szépen, kis Balázs! Olvasol nekem? Olvassál már nekem, ide leülök a kis bárányok mellé, és akkor olvassál. Ha egyáltalán tudsz. Ízletes piskóta tápláló összetevőkből. Maradj már csöndet, te kis bolond! Nem bolond, hanem piskóta. Amúgy... Most jövök rá, hogy nekem van egy dörmém valahol. Itt van. Azért ezt megeszem. Dörmi. A jó kis madár. Tudjátok mit? Innen folytatjuk. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel. Ezt már 100-szor elmondom, de mindegy. Kommentben jelezzétek, hogy milyen volt, jó volt, vicces volt, vagy nem tudom. És sziasztok!